Sziasztok, kedves nézőim! Én Janesz vagyok, köszöntelek titeket ma is hatalmas nagy szeretettel. A mai videóban egy vargot fogok kifesteni, ami egy Gyűrűk Ura társas játéknak az egyik kiegészítőjének a része. Szerintem egy nagyon szuper, nagyon jó pofa minifigura. Na de hogy is néz ki egy ilyen figura? A vargnak az egész testét szőrborítja, viszont van ahol hosszabb, van ahol rövidebb a szőre. Most én a festést a rövidebb, úgy mondom, hogy ajszőrével kezdem. Ehhez a Army Painternek a Speed Paintjét használom. Ebben van egy nagyon kellemes lágy szürke szín, ami nagyon jó ehhez a munkához. Ezzel a testfelületének majdnem a felét befestem. A négy lábát, a combjait, a hasának az alsó részét, mert látható, hogy a hátán és a négy mancsán ott sokkal nagyobb, sokkal hosszabb a szőr, ahol majd egy másik szint fogok alkalmazni. Most egyelőre ezzel beborítom itt az alsó részeket, illetve dobok egy keveset az arcára és az állára is. Ezután, mivel egyébként a játékban ez a varg egy karakter, fekete agyarnak nevezik, ezért hát magától értetődő volt, hogy feketére fessem, ahol a hosszabb bundája látható, azokat a részeket végig teljesen befestem, egyszerűen csak a Valeónak a matt feketéjével. És igen, sok helyen ez egy elég pepecs munka, mert itt már szemmel láthatóan el kell különíteni azokat a részeket, ahol rövidebb és hosszabb a szőre. Most egy kis tiszta szürke színnel kivilágosítom a fülét és az ajkának a vonalát. Ezután jön egy kis manikűr-pedikűr, kifestem a karmait. Mind a négy lábán szépen kivehetően látszanak a gyönyörű szép karmai. Hát nem szeretnék közéjük kerülni, az biztos. Ezeket egyszerűen csak fehér színnel kiemelem, mivel csupa szürke és fekete az egész teste, így ezek a hófehér karmok szerintem nagyon passzolnak hozzá. És ugye mindenki kedvence, a szemének a megfestése. Én egész egyszerűen csak hófehérre festettem, már külön nem dolgoztam rajta, sőt látható, hogy egy nagyon pici mellé is ment. Ezt utólag szürkével korrigáltam. Illetve ennek a vargnak a történet szerint csak egy szeme van, mert elvesztette a bal szemét, itt egy sebb hely látható, nem soká ezt is ki fogom dolgozni. Megfestem szépen az agyarait és a fogait. Következik a bal szemének a sebb helye. Ehhez a Army Painternek a Blood Red-ét használtam, mert ez egy elég híg festék, és nagyon szépen beleül a mélyebb részekbe. Ez egy kereszt alakú sebb hely, gyönyörű szépen ezzel a vérvörös festékkel ki tudom emelni. Egy kevéske kis rózsaszín dobok a fülébe,
csak hogy ennek is azért mégis legyen egy kis színe, de ezt később majd sötétíteni fogom. A hátába három nyílvessző van állítva, valószínűleg szembe találkozott néhány tündével. Ezeket a nyílvesszőket is egyszerűen csak világos barna színnel megfestem. És az orrocskája fekete színű lesz. Egy kevéske kis citadelbe mosót rakok a fülébe, hogy ezt a rikító rózsaszínt egy kicsit visszafogjam, és ez így egész jól is mutat. Illetve dobok ebből is egy kicsit az arcára, majd tenni fogok a fogai közé is, hogy ezzel is a fogait egy kicsit kiemeljem. Fehér színnel megfestem a hátába állított nyílvesszőknek a tollait. És a szőrére néhol kevéske kis fehér festéket teszek. Tudom, hogy ez most nagyon furcsán néz ki. Nem soká el fogom mondani, hogy ezt miért csináltam. Ezután Army Painterrel egész egyszerűen csak barnára festem a köveket, amin áll. Nekem ezek a kövek nagyon tetszettek így, ahogy vannak. Nem is gondoltam semmi egyébre, egyszerűen csak barnára festem őket. És most egy kis szürke színnel száraz ecsetelek. Ezen a nagyon sötét fekete szőrén egy picit világosítok az élesebb részein, ezzel nagyon szép tónus lehet adni neki. És ezt megcsinálom a combján is, a szőrökkel, megcsinálom a négy mancsán, a taraján, az arcán, végül is szinte mindenhol, ahol ez a sötét fekete szőr borítja a testét, és ez egy nagyon szép effekt, amivel a szőrét ki lehet dolgozni. Ugyanezzel a módszerrel a köveknek az éleit is kivilágosítom, így sokkal szebb és élethűbb lesz az egész. Most egy kis citadelbe mosóval végig festegetem a nyílvesszőknek a tollait, azért, mert elég fehérek és ne világítsanak annyira. Ugyanígy a karmait is egy picit ezzel kezelem, mert mégiscsak a földön jár, és mégiscsak egy vargról beszélünk. Legyen egy kicsit piszkosabb és retkesebb a mancsa.
És hogy miért tettem oda ezeket a fehér foltokat, most megmutatom nektek, mert ahol a nyílvesszők belefúródtak a testébe, oda mindhárom helyre egy kis vérfolyást szeretnék csinálni, és ehhez az Army Painternek a Speed Paintjéből használom a Blood Red nevű festéket. Most ez a festék, ez elég áttetsző, és így, hogy alatta van néhány fehér folt, így gyönyörűen kiemeli. Máskülönben ezen a fekete szőrén nem látszott volna annyira a vérvörös festék, így viszont gyönyörű, szép hatása van, és szerintem nagyon király lesz. És amikor Gimli és Aragorn szemben állnak a vargokkal, akkor Fekete Agyar is csatlakozik hozzájuk, hogy ne legyen túl egyszerű a dolguk. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem, hogy tetszett a videóm, ha igen, akkor bombázzátok szét a lájkot, és mindenképp írjátok meg kommentben. Hamarosan jövök majd egy újabb minifestős videóval, addig is vigyázzatok magatokra, sziasztok!